játékot hirdettünk nemrégiben a formula.hu weboldalán, amelynek nyertese a 2017-es év autójával egy Peugeot 3008 Allure-rel utazhatott a Rallycross OB Rabócsi ringi futamára, hogy a helyszínen Kispál Tamás vendégeként szurkolhasson a márka bajnok esélyesének. A sorsolás végül Bányai Tamásnak kedvezett, aki már péntektől birtokba vehette a hazai forgalmazó által rendelkezésére bocsájtott tesztautót, hogy aztán vasárnap egy barátjával együtt útra keljen vele Máriapócsra. A helyszínen rendkívüli izgalmak közepette a Speedbox Racing Team és a Total vendég szeretetét élvezve töltötte a napot, megismerkedve az istáló működésével, a rallycross alapjaival és versenyzőivel, végül együtt örülve a csapattal, hiszen az utolsó futamon kiderült, a szezonzáró eredményeitől függetlenül 100%-os teljesítménnyel már most magyar bajnok lett a miskolci sportoló. A pilóta és szerencsés olvasónk a futamot követő beszélgetéséből kiderült, Kispál Tamás a kiváló csapatmunka mellett idei fantasztikus eredményeit annak is köszönheti, hogy a Peugeot versenygép rendkívül megbízhatóan teljesít. Ez a tény is közrejátszott abban, hogy a magyar bajnokság eddigi összes futamát meg tudták nyerni. Igazából ez az első ilyen verseny, amin személyesen is részt vettem. A Formula.hu-n volt egy Peugeot-s nyereményjáték, és az, ott én voltam a szerencsés, aki megnyerte. Tulajdonképpen arra kellett válaszolni, hogy Kispál Tomi milyen márkájú autóval indult az EB-n, és a nyeremény az ez a 3008-as tesztvezetése egy hétvégére, illetve hogy részt vettem itt a Máriapócsi ringen. Kényelmes, nagyon kényelmes. Ez az 1.6-os motor meglepően jól húz az autóban, és hát az elektronika, meg az extrák, amivel tele van rakva. Az egyik kedvencem az a sávtartó volt. Nem várt fölény alakult, mondhatom, hiszen a legközelebb 8/10-re voltak hozzánk az egész hétvége során. És hát, ha lehet valamiről elmondni, akkor a tavalyi küzdelmes győzelemmel elhódított bajnoki cím után ugyanaz volt a vágyam, hogy persze tudtam, hogy ha másodikként odaérünk az előfutamok után, akkor megvan a bajnoki cím, de én úgy akartam elhozni ezt a címet, hogy győzelemmel is. Az, hogy megnyertünk mindent a hétvégén, az egy szenzációs érzés.